utolsó mohikán, az egyetlen, amely még épségben van. Hála néhány megszállottnak, akik nem spóroltak pénzzel és energiával, csak azért, hogy ez a gép ismét az égbe emelkedhessen. A Likettes maga a történelem. 1949-ben épült, és 5 évig a Magyar-Szovjet Légitársaság kötelékében járta a világot. Tibi bácsi az utolsó, aki még elmondhatja, milyen is volt akkoriban, ahogy ők mondják, hajózni a kék égen. Jó maga 8 évig repült ezzel a géppel, majd elbúcsúztak egymástól. 80 elbúcsúztak tőle, akkor következett az IR-14-es, 234-es, és végül is 254-esen fejeztem be a pályafutásomat, sajnos már a 737-es, 767-es repülőgépből már csak egy kis kóstolót kaptam. Ezek a felvételek már a következő repülő generáció tagjairól készültek. Íme a négyes fogat, a kapitány, a másodtiszt, a gép újra életre keltője és a légi kisasszony, aki korabeli egyenruhájában nosztalgiát ébreszt. Közben megérkezett a felszállási engedély. Az urak beindítják a motort és elgurulunk a kifutóig. A ragyogó napsütésben az irányt a Ferihegyi repülőtér felé vettük. Közben Tibi bácsi meg mesél és mesél. A történetekből szinte kifogyhatatlan. Közvetlenül földet érés előtt szabályosan elkezdett járni a gép. Nem, mit csinálsz? Elkapja ő is a kormány, nem tudtuk mit csinálni. Hát aztán, mikor simán leértünk azért, és gurultunk is, elcsendesedett, akkor hallottuk, hogy a gép farka mozog, és nagy csattogás hátulról. Két disznó széttörte a ketreszet, összeverekedtek, és hát ott igen nagy nyomatékokat hozott létre. Az időutazásnak vége. Visszatértünk a jelenbe. Modern utasszállító robotpilótával. A mai nosztalgia repülés kapitánya ilyen gépeken repül, de emlékszik még azokra az évekre, amikor kisgyerekként az apukájával a régi masinákkal suhantak az égen. Annyira jó indult, hogy elenged ez a kormány, különböző, hogy gyönyörűen elrepül, elfordulgat, tehát nem fárasztó az ötöset, nem véletlen volt az annyira sikeres repülőgép. Az utolsó mohikán ma délelőtt még egyszer az égbe emelkedett, hogy a Magyar Légitársaság így ünnepelje 50 éves függetlenségét.